A legfrissebb hír, hogy a Medical Properties a negyedéves osztalékot 29 centről lecsökkentette 15 centre. Ez azt jelenti, hogy ezentúl évente $1,16 helyett mindössze 60 cent lesz az éves osztalék. A mai videóban ennek a csökkentésnek az indoklását fogom megnézni, számolgatunk egy kicsit, megnézzük az árfolyam hogyan reagált erre a bejelentésre, hogyan tovább, ki kell-e ugrani az ablakon, vagy nem kell kiugrani az ablakon, milyen vásárlási stratégiák vannak, vagy eladási stratégiákról beszélhetünk most így akkor a cég kapcsán, ez majd minden ki fog derülni a mai videóból. Sziasztok, Tóth Dávid vagyok, pénzügyi mentor, a Szabadságra mentem, egy év múlva találkozunk című könyv szerzője. Mielőtt a mai témánkba belevágnék, először szeretném megköszönni nektek, hogy ilyen sokan feliratkoztatok a csatornámra, hiszen átléptük a 3000 feliratkozót. Ez úgy gondolom, hogy ez egy közös érdem, hiszen nélkületek nem tudna a csatorna tovább fejlődni. Azt szoktam látni, hogy általában, amikor fölteszek egy videót, akkor az első napon a feliratkozóknak mutatja meg, és a második naptól kezdve jönnek be olyanok, akik amúgy nincsenek feliratkozva a csatornámra. Úgyhogy ezért is tényleg fontos az, hogy minél többen fel vagytok iratkozva, hiszen szerintem a YouTube algoritmusa azt nézi, hogy a feliratkozók megnézik a videót vagy nem, esetleg lájkolják vagy nem, és hogyha például a feliratkozóim meg se nézik a videóimat, illetve nem is lájkolják, akkor már másoknak meg sem mutatja. Ellenben, hogyha ugye sok feliratkozó megnézi, esetleg lájkolja is a videót, akkor így a következő napon már elkezdi kiajánlani olyanoknak is, akik amúgy nincsenek feliratkozva a csatornámra. És ez egyébként nagyon szépen látszik is a statisztikából, ugye van két vonal, van ugye egy lila vonal, az már rögtön elindul az elején, és akkor mutatja, hogy a feliratkozók már nézik a videókat, és akkor később elindul egy kék vonal is, hogyha tényleg sikeresen teljesített a csatorna. Ezen felül szeretném megköszönni a kommentelőknek is azt, hogy nagyon sok és hasznos, értékes hozzászólás érkezik mostanában a videóimhoz. Ez nagyon jó és fontos, hiszen így én is tanulok belőle, illetve ugye tényleg ez kiegészíti a videó tartalmát, illetve így kezd kialakulni egy kis kollektív tudat, tehát tényleg segítjük egymást, és így ugye több a tudás, mint hogyha csak én itt saját magam mondanám el a tényeket, illetve a saját véleményemet. Úgyhogy tényleg mindenkinek köszönöm, aki így hozzátesz egy hozzászólással még a videó tartalmához még plusz információkat. A mai videóban van egy sztár vendégünk is, ugye itt van ez a kis kukac. Ha esetleg valaki nem érti, hogy ő most miért van itt, akkor az előző videómat javaslom neki, hogy nézze meg, abban megtalálja rá a választ. És akkor nézzük is a Medical Properties Investor Relation oldalán ezt a közleményt, amiben bejelentették az osztalékcsökkentést. Ugye augusztus 21-én jelent meg ez a közlemény, és ebben ugye azt írják, hogy az igazgatóság egy frissített tőkeallokációs stratégiát fogadott el, amelynek célja, hogy jelentősen megerősítse a mérleget, csökkentse a tőkeköltséget és hosszú távú részvényesi értéket teremtsen. Ez az új stratégia, ez prioritásként kezeli az adósságcsökkentést, illetve hát annak a felgyorsítását, célzó intézkedéseket, miközben továbbra is szeretnének osztalékot fizetni, ez továbbra is fontos nekik, hogy jelentős mennyiségű készpénzt juttassanak vissza a részvényeseknek. Viszont azt is szeretnék elérni, hogy hosszú távon fenntartható javulást eredményezzen ez az intézkedés a fedezetlen hitelfelvételi költségek terén. Itt ugye lejjebb még leírják azt is, hogy milyen adásvételek történtek az elmúlt 18 hónapban. Igazából eladtak jó pár kórházat, illetve vásároltak is jó pár kórházat, ugye ezt most nem fogom itt számszerűsítve felolvasni. Az egésznek az a lényege, hogy $2,5 milliárd csökkent a társaságnak a leasingelt eszközeinek a száma, illetve hát ugye ez azt jelenti, hogy maga a kórházak száma csökkent, és ugye ez azért probléma, mert akkor van bevétele egy cégnek, hogyha ugye vagy hát ugye a Medical Property-nek akkor van bevétele, hogyha vannak kórházai, amiket ugye ki tud adni bérbe ezeket az épületeket, viszont most így az épületek száma az így csökkent, illetve ugye ez a $2,5 milliárd csökkent maga a teljes épületállomány. Bár ugye azt hozzáteszik, hogy összességében ezek a tranzakciók nyereségesek voltak, tehát amennyit ugye belefektettek ezekbe az épületekbe, annál ugye többért tudták eladni őket, és nyereséggel zárták a tranzakciókat, csak hát ugye az, amit már egyszer eladnak, abból már többet nem lesz bérleti díj. És akkor térjünk is rá az osztalékra. Itt ugye látszik is a hírben, hogy akkor 15 cent lett az új osztalék, ezt fogják október 12-én kifizetni azoknak, akiknek szeptember 14-én a birtokában van a Medical Property részvény.
Ami nagyon fontos, és amivel ezt az egészet indokolták, az az, hogy az affót azt szeretnék 60%-on tartani, illetve hogy a teljes affóból az osztalék kifizetés az ugye 60% körül legyen. Itt ugye a Fastgraphs-nak a grafikonján is látszik, hogy itt van ugye az affó, és ez már teljesen összeért az osztalékkal. Itt még a régi osztaléknak a mértéke van fönt, itt még az éves $1.16-os osztalék, és ugye látszik, hogy ez így már nem volt tovább fenntartható, hiszen ugye az affó az, amiből lehet pénzt vagy osztalékot fizetni. Ugye az előző videómban elmondtam, hogy ugye adtak el kórházakat, és lényegében most abból fizették ki az osztalékot. És itt, hogyha ezt most ugye lejjebb tették, tehát ugye megfelezték az osztalékot, tehát innen ez a fehér vonal lekerül ide körülbelül a felére, így akkor innestől kezdve ismételten van pénz ugye a kasszába, tehát ugye a 60%-át fizetik ki az affónak osztalékként. Tehát mind az osztaléknak a csökkentése, mind pedig az egyéb költségeknek a csökkentése azt szolgálja, hogy minél nagyobb mértékben vissza tudják fizetni a korábban felvett adósságokat, és ezáltal ugye biztosítsák a cégnek a hosszú távú működését. Hiszen lényegében így, hogyha kevesebbet fizetnek ki nekünk osztalékba, illetve kevesebb megy el egyéb költségre, akkor ugye több pénz marad a kasszába, ezt kifizetik az adósságok törlesztésére, és akkor ugye hosszú távon ugye nem lesz annyi adósság, nem kell annyi kamatot fizetni, főleg ugye most, amikor ugye magasabb a kamatkörnyezet, és akkor így pár év múlva megint lehetőség nyílik majd arra, hogy még nagyobb mértékben tudják emelni az osztalékot, illetve az is így akkor biztosítva van, hogy akkor számíthatunk arra, hogy továbbra is fogunk osztalékot kapni. Amit még szeretnék nektek megmutatni, hogy ez igazából számszerűsítve, mekkora összeg is ez az osztalék, hogy miért is ilyen jelentős teljes ez az osztalék csökkentés, és ugye ez mit jelent a cégnek az életébe. Ahogy látjátok, tavaly év végén közel 600 millió darab Medical Property részvény volt. Ez a 600 millió darab részvény ez azt jelenti, hogy a régi osztalékkal számolva az évente 696 millió dollár. És most ezt a 696 millió dolláros osztalékot csökkentették le közel a felére, tehát 360 millió dollár lesz ezentúl az éves osztalék, de ezt ugye a negyedévesítjük, akkor ugye azt jelenti, hogy ezentúl negyedévente 90 millió dollár osztalékot fog kifizetni a cég, a korábbi 174 millió dollár osztalékkal szemben. A következő, amit még szeretnék nektek megmutatni, hogy ez az osztalék csökkentés ez mit is jelent számunkra, illetve az én számomra. Az első nap, amikor ugye bejelentették az osztalék csökkentést, akkor $7 zárta a Medical Property részvény árfolyama, és itt ugye én most már kitöltöttem itt a vételárkalkulátorba az új adatokkal, tehát ugye 29 cent helyett 15 centes osztalék. Ez egyébként azt jelenti, hogy a $7 árfolyamhoz képest ez még mindig egy 8,5%-os induló osztalékhozamot jelent. Tehát aki ugye most vásárol ebből a cégből, vagy korábban vásárolt és körül van az átlagára, ő még most is számíthat az osztalékcsökkentés után is egy 8,5%-os osztalékhozamra. Itt ugye kiszámolta nekünk rögtön a kalkulátor azt is, hogy úgymond ez az osztalékcsökkentés, ez mínusz 48,28% volt, tehát lényegében tényleg majdnem a felére csökkentették az osztalékot. Itt ugye most ez a 9-es arányszám meg minden ugye azért piros, mert most ugye negatívba vagyunk, tehát csökkentés történt, nem emelés, úgyhogy itt nem is lehet értelmezni itt ezeket az oszlopokat, nem is az a cél. Most ugye itt tényleg az a cél, hogy ez a cég a következő 1-2-3 évben rendbe tegye a pénzügyeit, és utána stabilan tudja továbbra is fizetni az osztalékot emelkedő mértékben. Én egyébként bízom a menedzsmentben, bízom abban, hogy ez sikerülni fog nekik. Én egyébként személy szerint a jövő évre vártam az osztalékcsökkentést. Én úgy kalkuláltam még egy korábbi videómban is, ugye elmondtam, hogy vagy ha felére csökkentik az osztalékot, akkor ugye ezzel a 15 centtel számoltam, illetve számoltam egy olyannal is, hogy ha harmadára, ott ugye 10 centtel számoltam azt, hogy akkor annyi lesz az új osztalék. Úgyhogy ehhez képest a cég ugye hamarabb meglépte az osztalékcsökkentést, nem várták meg az év végét, pedig amúgy még most lett volna annyi pénz a kasszába, ugye így a kórházak eladásából, hogy év végéig ezt tudták volna fedezni. Nyilván akkor már nagyon kifeszítették volna a büdzsét, és ugye nem akarták ezt gondolom megvárni, hanem így inkább a biztosra mentek, így akkor ugye jobban van pénz arra, hogy csökkentsék a hiteleket is. Illetve az egy kicsit így pozitív is, hogy az én 10 centes várakozásomhoz képest 15 centen van az osztalék, tehát ez ugye így változott, és éppen emiatt egyébként a cégnek a részvény árfolyama sem reagált olyan hevesen erre az osztalékcsökkentésnek a hírére, hiszen
Lényegében egyébként ezt már beárazta a piac, tehát én is már azzal számoltam, hogy jövőre 10 centes osztalék lesz, tehát ugye nem lepődtem meg rajta. Egyébként ezzel kapcsolatban még egy táblázatot akarok megmutatni, most itt ugye átváltottam az én számaimra, tehát nekem jelen pillanatban az átlagáram a Medical Property-vel kapcsolatban $9.12, tehát én ugye több alkalommal vásároltam, egyébként ebben a hónapban is még vásároltam a cég részvényeiből, és elég nagy mennyiséget ráadásul, úgyhogy így lett az új vásárlásokkal együtt $9.12 az én átlagáram. Tehát ez azt jelenti, hogy az új osztalékkal, ezzel a 15 centes osztalékkal negyedévente, az én osztalékhozamom az 6,58%. De én úgy gondolom, hogy egy 6,5%-os dollárban számolt osztalékhozam az egyébként szerintem egy jó hozam. Direkt vártam 2 napot, mielőtt elkészítettem ezt a videót, nem akartam rögtön megcsinálni azután, hogy megjelent ez a hír. Kíváncsi voltam arra, hogy hogyan reagál az árfolyam, és hát mégiscsak utólag könnyebb okoskodni arról, hogy hogyan reagált az árfolyam, mint hogyha én azt előre megmondanám. De egyébként nagyjából várható volt az, ami történt. Ugye az első napon az első napi záróár az egyébként magasabb volt, mint a pár nappal korábbi. Itt ugye most láthatjátok is a képernyőn az egynaposat, tehát az első nap $7.01 zárt az árfolyam, volt benne egy kis lejtmenet, de utána végül is fölfele ment, és a nyitáshoz képest még 1%-os pluszban is zárt. Illetve, hogyha az egyheteset nézzük, és itt már ugye látszik a 2 nappal későbbi árfolyam, tehát most ugye a második napon ott $6.77 zárt az árfolyam. Ehhez egyébként hozzátartozik az, hogy minden más is esett, illetve nagyon sok cégnek a részvénye esett, tehát ez már inkább a piaci hangulatnak volt köszönhető, hogy így lejjebb zárt az árfolyam, mint sem inkább annak, hogy osztalékot csökkentettek. És egyébként itt látszódik is, hogy 18-án még ennél is lejjebb volt az árfolyam, és az osztalékcsökkentés bejelentése előtt volt. Ugye 21-én, amikor bejelentették az osztalékot, ahhoz képest az árfolyam a 18-aihoz képest magasabban volt, itt ugye látszik is a képernyőn. Egyébként a második napi kereskedési adatokon is látszik, hogy elindult ugye a $7 az árfolyam, lement ott elég hamar, elég nagyot ment lefele, és akkor utána szépen elkezdett visszakapaszkodni, majd a zárás előtt megint egy kicsit bezuhant. Ahogy korábban is említettem, én egyébként jövőre vártam az osztalék csökkentést, és én akkor úgy számoltam, hogy kb. 10 cent lesz az új osztalék, ehhez képest végül is akkor nem csökkentettek akkorát, viszont ugye hamarabb megtörtént az osztaléknak a csökkentése. Én ugye nem kezdtem pánikeladásba, illetve azt sem tervezem, hogy akkor most kiugorjak az ablakon, hiszen ez lényegében tényleg egy várható osztalékcsökkentés volt, és amint az árfolyamban is látjuk, ugye már beárazta a piac. Többen kérdeztétek is tőlem, hogy miért nem zuhant az árfolyam 10-20-30%-ot. Hát igazából ugye emiatt, mert ezt már jó előre mindenki beárazta, és ennek tudatában vásárolta a részvényeket. Tehát, hogy ha az én videóimat is megnézitek, akkor ugye én is többször beszéltem erről. Én is még egy korábbi, azt hiszem a márciusi videóban számolgattam is azt, hogy mi van akkor, hogyha 10 cent lesz az osztalék, akkor hány százalékos osztalékhozamunk lesz. Ugye kérdésként szokott még az felmerülni, hogy akkor én most vásárolok-e még tovább a cég részvényeiből. Jelen pillanatban azért nem tervezek többet vásárolni a cég részvényéből, mert ugye a 4%-os szabályomat már meghaladja így is a portfóliómban, egy picivel 4% fölött van a részaránya ennek a cégnek a teljes osztalék portfóliómon belül, úgyhogy most így nem fogok vásárolni. Akkor kivéve mégis fogok vásárolni, ha mondjuk ilyen $3-4 közé mégiscsak benézne az árfolyam. Ez egyébként inkább akkor lehetséges, hogyha a piaci hangulat olyan, és úgymond minden esni fog. Nem hiszem, hogy csak és kizárólag ez a cég esne $3-4 úgy, hogy amúgy a piaci hangulat jó, és amúgy a többi részvénynek az ára fölfele megy. Akkor, hogyha lesz egy nagyobb még ilyen lejtmenet a tőzsdéken, akkor valószínűleg ezt a céget is még meg fogják ütni, és akkor lemehet $3-4 közé az árfolyam, de amúgy, hogyha már most a következő időszakban jó lesz a hangulat a tőzsdén, akkor ennek a cégnek az árfolyama sem fog lefele menni. Én nem hinném, hogy ez az osztalékcsökkentés még olyan nagy árfolyamesést eredményezne. Illetve azzal kapcsolatban, hogy én mire számítok, egy kicsit még így a Tanger Factory és történetről beszélnék nektek. Csináltam egyébként a Tanger Factoryról egy külön videót, tehát érdemes azt is megnézni, hogyha valakit ez még bővebben érdekel.
A lényeg, hogy ugye látjátok most a cégnek az 5 éves árfolyamát a grafikonon. Én nagyjából így kezdtem el 5 évvel ezelőtt vásárolni ennek a cégnek a részvényeit. Olyan $25 környékén kezdtem el vásárolgatni a cégből. Egyébként több mint $40 ment le a $25 is. Ezt ugye láthatjátok is a 10 éves grafikonon. És miután ugye elkezdtem vásárolni a cégnek a részvényeit, közel 2 éven keresztül folyamatosan egyre mindig olcsóbb lett a cégnek a részvénye, tehát folyamatosan ment ugye lefele a részvényár, tehát egy elég nagy portfóliót sikerült belőle bevásároljak. Egyébként a Tanger Factory részvények a legnagyobb eleme a portfóliómnak, tehát még a Medical Property-nél is több Tanger Factory részvényem van. És ott egyébként ugye egyfelől ugye árazták azt, hogy a cégnél szintén voltak olyan problémák, hogy nem fogja tudni fizetni az osztalékot, ami egyébként meg is történt. Sőt, ők ugye annyira vártak az osztalék csökkentéssel, hogy egész addig elhúzták, hogy a végén után 2 hónap vagy 2 negyedéven keresztül egyáltalán nem is fizettek osztalékot, és utána kezdték el újra az osztalék fizetést. Itt egyébként rátette egy lapáttal a Covid is még erre, hiszen a Covid bezárások azok úgymond beverték az utolsó szöget a cégnek a koporsójába, legalábbis ott az osztalékfizetés terén. Akkor egyébként egészen ilyen $3-4 szintig ment le a Tanger Factory-nak az árfolyama. Én akkor $16 átlagárral rendelkeztem a cégből, és akkor ugye nagyon elgondolkoztam azon, hogy ráduplázzak-e még a részvényeimre, hiszen ha még egyszer veszek, ugye akkor $3-4 ebből a cégből, akkor olyan $10-12 környékén lett volna az átlagáram. Akkor egyébként úgy döntöttem, hogy nem. Ugye ennek 2 oka volt, egyfelől már nagyon sok volt a részvényeim, hiszen ahogy mondtam, így is a legnagyobb részarányt képviseli a portfóliómon belül ez a cég jelenleg is, tehát ugye ez volt az egyik oka, ami miatt nem vásároltam, illetve a másik oka, hogy akkor úgy döntöttem, hogy ebbe a könyvbe fektetem a pénzemet, még úgy, hogy akkor fizettem ki ugye a nyomdát, meg egyéb dolgokat, illetve hát ugye utána ugye folyamatosan voltak ugye költségek a könyvvel kapcsolatban, úgyhogy ez a 2 ok volt, ami miatt úgy döntöttem, hogy akkor nem vásárolok a cég részvényeiből. Most egy utólag látom, hogy egyébként nagyon jó döntés lett volna, hogyha akkor vásárolok még belőle, de mindegy, így is elégedett vagyok vele, hiszen van egy $16 átlagáram. Azóta a cég már fizeti rendben az osztalékot, és egyébként már ezzel a $23 árszinttel már így ugye árfolyam nyereségem is van, nem csak osztalékhozamom. És ugye erről azért beszélek nektek, mert én bizonyos szintig egy hasonló történetet vizionálok most így a Medical Property kapcsán is, hogy ugye most volt egy lejtmenet az árfolyamban, majd ugye megtörtént egy osztalékcsökkentés, és én úgy gondolom, hogy a következő években innen már most akkor majd fölfele lesz a cégnek. Jó, nyilván még benne van az, hogy egy nagyobb negatív piaci hangulat esetén még ugye a Medical Property-t is megütik, ez ugye vagy bekövetkezik, vagy nem. Viszont, hogyha valaki már ugye lejjebb tudta vinni az átlagárát, én is ugye egy $9 átlagárral rendelkezem a Medical Property esetében, és én is úgy számolok, hogyha egy 3-4-5 évig tartom a részvényt, akkor mind árfolyam nyereségem lesz, mind pedig azért osztalékhozamban is azért szépen fog teljesíteni ez a cég a jövőben is. Úgyhogy az én jövőképem az így bizakodó ezzel kapcsolatban. Nyilván én ugye nem szeretnék senkit sem rábeszélni a vásárlásra, sem arra rábeszélni, hogy ne vásároljon, ugye mindegyik őtök eldönti a saját kockázatvállalásának megfelelően, illetve a befektetési időtávjának megfelelően, hogy van-e helye ennek a cégnek a portfóliójába. Én, mivel ezt egyszer már így a Tanger Factory-val kapcsolatban megéltem, én úgy gondolom, hogy egy hasonló forgatókönyv lesz a részvényárfolyamban, úgyhogy én emiatt tartom továbbra is a részvényt, illetve hogyha tényleg egy nagyobb árfolyamesés van, akkor még egy picit vagy valamennyit még ugye rávásárolok, hogy még az átlagáramat lejjebb vigyem, és akkor majd 3-4-5 év múlva meglátjuk, hogy jól gondolkoztam-e vagy nem. Hát ezt majd ugye tényleg eldönti a jövő, meg az élet, meg a menedzsment reméljük jól fog dolgozni, és akkor tényleg rendbe teszi a céget, és akkor majd meglátjuk, hogy mi lesz. Ennyi fért a mai videóba, köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Ne felejtjétek, a részvénybefektetés egy hosszú távú befektetés, és itt tényleg évekről beszélünk, sokszor 5-10-20 évről, nem pedig ugye egy-egy napról. Úgyhogy remélem, hogy azért titeket sem érintett negatívan ez az osztalék csökkentés, és a következő videóban remélem, hogy találkozunk. Sziasztok!